Biztosan tisztában vagytok vele, hogy Amerikának mostanában azért vannak így, nem is tudom, szociális, meg gazdasági, meg egyéb problémáik, és ez nem feltétlenül csak a jelenlegi elnöki adminisztrációhoz kapcsolható, de egyébként azért betudható annak is nagy részt. Na most emellé még bejött egy olyan probléma, aminek szerintem elég nagy vízhangja volt, főleg a mostani P. Diddy per párhuzamán, valamint ráadásul nem lett volna rá semmi szükség. De sajnos, ami történt, megtörtént. Nem tudom, mennyien hallottátok Jeffrey Epstein nevét, így az elmúlt, nem tudom, pár hónapban, vagy esetleg pár évben, de most hallani fogtok róla, és szerintem, aki nem hallott róla, az mindenféleképpen nézze meg ezt a videót, mert egy eléggé ilyen, nem tudom, necces történet ez az egész. Aki pedig hallotta már ezt a nevet, vagy esetleg ismeri ezt az egész sztorit, az is kérem, hogy hallgassa meg, és adjon hozzá még információkat, vagy javítson ki, hogyha valamit rosszul tudtam a komment szekcióban. Képzeljétek el, hogy van egy ember, aki tényleg dollármilliókat mozgat, és abszolút luxus életet él, luxusjachtjai vannak, szigetei vannak konkrétan, ami csak az övé, és azon vannak a kis, nem tudom, villái, meg hatalmas kastélyai, Párizsban van csoda apartmanja, és tehát tényleg azt hiszem mindene megvan, amit egy ember akarhat. Befolyásos barátai, folyamatos hátszél, tulajdonképpen tényleg semmi másra nem vágyhat. Az a baj, hogy sajnos ez az ember szenvedett egy némi kis hiányossággal, vagy nem is tudom, egy kis bökkenővel, mégpedig az, hogy nagyon szerette a lányokat. Ami még azt mondom, hogy nem lenne nagy gond, az a baj, hogy nagyon szerette a fiatal lányokat, mégpedig a fiatalkorú, vagy akár kiskorú lányokat. Ráadásul nem elég, hogy ő nagyon szerette, hanem nagyon sok gazdag, híres, ismert, akár politikust, vagy nem tudom, közéleti személyiséget meghívott magához a kis szigetére, ahol tartotta a partiait, és nem kizárt, hogy ezeket az embereket is bevonta ezekbe a partiaiba, ahol fiatalkorúakkal folytattak nemi kapcsolatot, és állítólagosan ő ezeket vagy felvette, vagy valahogy megörökítette, valószínűleg azért, hogy a továbbiakban az ő jövőjében ne legyenek nagyobb problémái, de aztán ezt az embert lecsukták, és utána mielőtt még mondjuk fény derülhetett volna erre az egész kis, nem tudom, rendszerre, vagy erre az egész szövevényre, azelőtt sajnos meghalt a börtönben, 2019-ben. De tulajdonképpen ki is volt ez Jeffrey Epstein? Igazából, hogyha jól tudom, akkor ő matek tanárként kezdte, de már akkor is volt egy ilyen kis, nem tudom, bökkenő ebben az egészben, ugyanis nem volt diplomája, és így kezdett matek tanárként dolgozni egy iskolában. Ahol aztán végül is tulajdonképpen eltávolították, mert azt mondták, hogy nem volt megfelelő a minősége az óráinak, de közben összebarátkozott már viszonylag gazdag emberekkel, és ha jól tudom, egy bankárnak, az egyik fiának volt a magán tutorja, akinek segített szintén ilyen matek dolgokban. Egyébként, mivel, hogy nem tudom, ennyire jól tudott pénzt kezelni, azért annyira biztosan nem lehetett nagyon hülye a matekhoz. Ráadásul, miután ennek a bankárnak a fiát tutorálta, a bankár azt mondta neki egy nap, hogy figyelj, nekem van 1 tonna pénzem, mit gondolnál, mibe kéne befektetni? És akkor ebből szépen kialakult neki egy ilyen kis portfóliója, meg egy ilyen, nem is tudom, fény derült a kis titkos képességére, mégpedig az, hogy nagyon jól tudott befektetni. Tehát ő tulajdonképpen egy ilyen befektető, pénzkezelő lett nagyon-nagyon gazdag embereknek, és tulajdonképpen innen származott az ő vagyona is. Az a lényeg, hogy nagyon gazdag és nagyon befolyásos embereket ismert, többek között például, mit tudom én, Bill Clinton, András Herceg, de tényleg ilyen nagyon-nagyon szerteágazó volt az ismeretségi köre, és nagyon gazdag embereknek kezelte ő a pénzét. 2008-ban letartóztatták egyszer, és a vád pedig az volt, hogy gyermekeket, fiatalkorúakat használt prostitúcióra. Több, azt hiszem, ha jól emlékszem, akkor 13 fiatalkorúnak a prostitúciójával vádolták, de kötött egy ilyen egyezséget, és emiatt csak egy fiatalkorúnak a prostitúciójának az okán csukták le, és ez is úgy hívták, hogy a Sweetheart Deal, ami azt jelentette, hogy 13 hónapra csukták le, és ez alatt is igazából tulajdonképpen el tudta hagyni a börtönt, meg ott is eléggé szabad életet élt a börtönben. Tehát, hogyha ezt jobban végig gondoljuk, akkor azt hiszem, hogy eléggé jól járt. 13 hónap, az tulajdonképpen semmi.
Aztán folytatta az életét tulajdonképpen, de 2019-ben sajnos újfent meggyűlt a baj a törvénnyel, sajnos ismételten csukták, ezúttal emberkereskedelem, fiatalkorúak szexuális kizsákmányolása miatt, meg gyermekprostitúció, meg stb. Egyéb dolgok miatt, és innen már nem szabadult ki. Ez egy komoly, hosszú büntetés volt, amit kiszabtak rá, és itt már tulajdonképpen mindent átkutattak, mindent elvettek, és ekkor derült fény arra, hogy valószínűleg itt nem csak arról van szó, hogy ő partizgatott, meg ilyesmi, hanem nagyon sok befolyásos embert és gazdag embert meghívott magához is, akik lehetséges, hogy részt vettek ezekben a tevékenységeiben, amiről lehetséges, hogy ő csinált valamiféle felvételeket, vagy zsarolás céljából, vagy nem tudom, csak azért, hogy bebiztosítsa magát. De a lényeg, hogy ebből kialakult egy ilyen kifejezés, amit úgy neveznek, hogy az Epstein client list, vagy tehát az ő vendéglistája. Amiről egyébként szintén nem lehet tudni, hogy létezik-e, vagy nem létezik, ugyanis van egy nagyon-nagyon-nagyon nagy ügyirat erről az egészről, ezt hívják az Epstein File-nak, és az Epstein File valamiért a Trump adminisztráció azt mondta, hogy nem teszi publikussá, tehát nem fogja közölni a részleteket. Egy bizonyos adagot egyébként megtett ebből, de igazából a nagy része az egész sztorinak tulajdonképpen még mindig titkosítva van. Most felmerül a kérdés, hogy van egy bűnöző, akit le is csuktak, és ennek a bűnözőnek van mondjuk esetleg lehetséges, hogy van egy listája, amin szerepelnek úgymond a bűntársai, és az állam pedig azt mondja, hogy ezt nem osztjuk meg a nagy érdeművel, hanem ezek az emberek, akik egyébként bűnözők, ők megússzák büntetés nélkül. Ez miért történhet meg? Nem tudom pontosan én sem, hogy miért történhet meg, de feljön itt a nagy kérdés, hogy miért mondom én ezt most éppen el. Azért, mert ennek a Jeffrey Epsteinnek az egyik nagy spanja, különösképpen a 2000-es évek elején Donald Trump volt, aki jelenleg Amerikának az elnöke, és azt hiszem, hogy ez azért egy eléggé komoly dolog, és Trump egyébként valószínűleg egy-két ilyen, nem tudom, interjúja, vagy ilyen kijelentése során megnyilvánult arról, hogy ő tudott arról valószínűsíthetőleg, hogy a Jeffrey Epsteinnek vannak ilyen gondjai. Aztán miután lecsukták Jeffrey Epsteint, utána állítólag megszakította vele a kapcsolatot, és már nem voltak továbbá olyan nagyon-nagyon szuper barátok, de előtte állítólag legjobb barátok voltak. És ugye természetesen az amerikai baloldal, meg baloldali szimpatizánsok egyből fölkapták ezt a témát, és hát feltették a kérdést, hogy vajon Trump is részt vette ezekben a partikban, és hogyha nem, akkor miért mondta például a kampányszövegei alatt, hogy igenis meg fogják osztani mindenkivel az Epstein fájlokat, és el fogják mondani mindenkinek, hogy tulajdonképpen mi az igazság, de aztán most 2025-ben még mindig nem tették meg, sőt most már ott tartunk, hogy Donald Trump azt mondja, hogy ez az egész csak egy kitaláció, és az egészet csak Obama, meg Biden, meg a baloldal találta ki, és hogy nem is létezik semmilyen vendéglista, és hogy az egész csak tényleg egy kamu. A másik fontos dolog, amit meg el akartam mondani ezzel kapcsolatban, ami valami eszméletlen, hogy halt meg Jeffrey Epstein, mert Jeffrey Epstein a börtönben öngyilkos lett. Csak az egyetlen egy kis bökkenő, hogy egyszer már ő állítólagosan elkövetett egy öngyilkossági kísérletet, de tehát ez az öngyilkossági kísérlet az első is már kicsit olyan fura volt, mert azt hiszem, hogy ilyen tehát bántalmazásra utaló jeleket találtak rajta, tehát mit tudom én, az arcánnyomok meg ilyesmi, ami általában nem jellemző arra, hogyha valaki öngyilkos akar lenni. Ezért azt mondták, hogy egy cellatársnak kell folyamatosan vele lennie, folyamatos megfigyelés alatt kell tartania, 30 percenként az őröknek rá kell néznie, valamint kamerával, ha meg csak nem is a celláját, de a cella környezetét be kell kamerázni, hogy még csak szóba se jöhessen, hogy esetleg mondjuk valaki bántani akarta, vagy ilyesmi. Ugye mivel, hogy nagyon-nagyon gazdag emberekről tudhat nagyon durva, nem csak hogy kompromittáló, hanem konkrétan elítélhető információkat, ezért ő egy eléggé fontos ember volt ilyen szempontból. Az öngyilkosságának az estéjén valamilyen, nem tudom, isteni, hát nem csoda, hanem valami átok során elromlott a kamera, ami arra volt hivatva, hogy az ő biztonságát szolgálja. Mind a két őr, aki ott volt, aznap éjszaka elaludtak, és elfelejtettek 30 percenként oda menni és lecsekkolni, és valamilyen okból kifolyólag előző nap
a cellatársát pedig átvitték egy másik cellába, tehát tulajdonképpen egyedül volt, az őrök elaludtak, és a kamera nem működött. És pont aznap lett öngyilkos. Ez valami hihetetlen, hogy lehet, hogy pont erre várt, hogy ne figyeljenek oda rá, és pont akkor ő tudta, hogy ez történik, és akkor lett öngyilkos, vagy esetleg mondjuk nem öngyilkos lett. Továbbá itt van Jeffrey Epsteinnek az élettársa, egy úgynevezett Ghislaine Maxwell nevezetű hölgy, aki egyébként az egészben tulajdonképpen így nem csak, hogy az élettársa volt, hanem társa is volt. Ő volt az, aki tulajdonképpen így hajtotta neki így a fiatal lányokat, ami elég érdekes, és őt is egyébként lecsukták. Ő még jelenleg is börtönben van, többször is így a közelmúltban, elmúlt pár hónapban kijelentette, hogy nagyon-nagyon félti az életét, hogy ő is úgy végzi esetleg, mint Jeffrey. Hát mostanában ugye az amerikai igazságügyi minisztérium ugye ellátogatott hozzá, meg ilyesmi, próbálják kideríteni az igazságot, de onnan így nagyon ilyen érdemben nem derül ki tulajdonképpen semmi. És az a helyzet, hogy ez az egész nagy titokban tartás meg minden, ez azért lehetséges, mert tulajdonképpen Trumpnak az emberei vannak ennek az egésznek így a vezető pozíciójában, akik eldöntetik, hogy mennyit és mit osztanak meg ebből az egészből, és tulajdonképpen mondhatni, hogy Trump kontrollálja ezt az egészet. Ő azt mondja, hogy nem, de igazából tulajdonképpen ez a valóság, és ezt azért akartam nektek elmondani, hogy csak lássátok azt, hogy például, mit tudom, Amerikában azért tényleg, amint az elején mondtam, van egy csomó probléma, de ez egy olyan belföldi szitu, ami szerintem nagyon-nagyon könnyen elkerülhető lett volna, hogyha mondjuk esetleg megosztják az egészet, de akkor meg lehet, hogy olyan nevek kerültek volna ki, amik mondjuk felborították volna az egész rendszert, ami persze aztán nem lenne gond, mert hát a bűnözőknek a börtönben van a helye. De minden esetre, hogyha valakit érdekel ez az egész téma, akkor nézzen utána még ennél egy kicsit pontosabban, mint amit én elmondtam. Ez tényleg csak egy olyan nagyon-nagyon-nagyon nagy, nem tudom, általánosságban lett elmondva ez az egész, és nagyon fontos részleteket lehet, hogy kihagytam, vagy nem mondtam el, vagy direkt nem mondtam el, mert akkor órákig itt lennék és beszélnék. Úgyhogy ha gondoljátok, akkor mindenféleképpen nézzetek utána ennek az egésznek, és hogyha úgy gondoltátok, hogy ebben a videóban valami érdekeset, vagy hasznosat, vagy nem tudom, olyat hallottatok, amit még eddig nem, akkor kérlek szépen, hogy nyomjatok egy lájkot, és ha még nem vagytok, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Most már nem sok van az 1000 feliratkozóig, úgyhogy nagyon megköszönöm mindenkinek a feliratkozást, és köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, szép napot kívánok mindenkinek, és nézzetek tényleg utána, mert ez egy elég érdekes történet, és ennyi. Bye!